Sziasztok! Csima Vilmos vagyok, és ez a Játékra Kész YouTube csatorna. Én a szólójátékokért vagyok felelős, mint már tudjátok, és ígéretemhez híven most egy olyan játékot hoztam el nektek, aminek a dobozbontását már láthattátok. Ez pedig nem más, mint a pestis Light in the Dark, ami egy teljesen solo dungeon crawl game. Nagyon szép belső tartalom volt. Hát most nézzük meg, hogy milyen is ez a játék. Ahogy már megszokhattátok tőlem, a játék bemutatók elején szeretek adni egy kis hangulati, illetve történelmi hátteret. Most, ahogy említettem, a játék egy olyan világban játszódik, ahol a pestis, azaz más néven a fekete halál tombol, de mi is volt ez a pestis, amit fekete halálnak hívunk? A pestis egy baktérium által okozott halálos betegség, ami egyébként már az ókor óta jelen volt a Föld történetében, mégis mindenki fejében leginkább a középkori pestis járvány maradt meg, ami 5 év alatt söpört végig Európán, és a halálozási arány 50-80% volt. Az Európa lakosságának a tükrében ez 50%-a halt meg, ez nagyságrendileg 20 millió embert jelentett. Talán kevesen tudjátok, de a pestist egyébként a bolhacsípés okozta, ez azért gyönyörű szépen lefesti az akkori higiéniás viszonyokat, ami ugye egy elég komoly tudatlansággal, orvosi ismeretek hiányával párosult. Az még külön tetézte a problémákat, hogy vallási fanatizmust hozott életre a sok probléma, ami rengeteg csoport elleni agressziót is okozott. Hogy hogyan szűnt meg a pestis járvány? Valószínűleg azok az intézkedések segítettek a pestis megszűnéséhez, amik karantént rendeltek el, illetve a sok haláleset miatt, a félelem miatt egyre kevesebben utaztak városok között. Tehát egy sötét félelemmel teli világot idézünk meg a játékban, ahol mi egy gyógyító, harcos hős szerepét öltjük magunkra. A hősünk egy csőrös maszkban van, talán nem mindenki tudja, hogy a csőrös maszk miért is volt ilyen csőrös maszk. Ennek a maszknak a csőrébe gyógynövényeket helyeztek el, mert azt gondolták, és tulajdonképpen volt benne igazság, hogy ezeknek a gyógynövényeken keresztül áramlik be a levegő, akkor valószínűleg a baktérium nagy részét meg tudja szűrni. Ez egyébként tudományosan bizonyított, hogy a csőrös doktoroknak a halálozási aránya valószínűleg ebből kifolyólag sokkal kevesebb volt. Na, de akkor térjünk is át gyorsan a setupra. Hát akkor a setup. Először is a tokeneket rendezzük szépen össze, és tegyük magunk mellé. Én az egyikbe tettem a kockákat, illetve a fajelölőket, a másikban az ellenségjelölőket, illetve az ellenséges főnökjelölőket, a harmadikban pedig a különböző olyan elementeket, amiket majd a terrain kártyákra fogunk elhelyezni. Először is akkor válasszuk ki a hősünket. Itt láthatók a hős karakterek. Mindegyiken látható a nehézségi szint jelölője, 1 korona, 2 korona, 3 korona, a 2 korona az a middle szintből van több, és egyébként két oldalasak a hőskártyák. Alapvetően ez azt jelenti, hogy a 3 koronással a legnehezebb végigjátszani a játékot, az 1 koronással a legkönnyebb. Nem meglepő módon én most ki fogom választani az 1-est, és a többi hőst vissza is teszem a dobozba. A következő lépés, hogy az itt látható kockákat felteszem a karakterlapomra. Tehát 1, 2 és 3. Azt rögtön elmondanám, hogy a kard a harci erőt jelenti, a talpacska, hogy mennyit tudunk haladni, a szív pedig az életerőt. Mellette van 2 kis játékos segédletünk, amit magunk mellé teszünk. Az egyik, ahol azt látjuk, hogy a különböző ellenfeleknek milyen életereje, milyen mozgása és milyen erősek a harcban. A másik pedig egy kis segédlet abban, hogy éppen melyik körünkben járunk, majd a szabályoknál elmondom ennek a jelentőségét. A következő lépésünk, megfogjuk és a különböző kártyákat összekeverjük és a helyükre tesszük. Vannak az ellenségkártyák, megkeverem, félreteszem, az item kártyák, őt is, és mellette még a főnök kártyák, ezt is megkeverem,
és a helyére teszem. A következő lépés a quest kártyáknak a megkeverése. Itt ugye a questeknél azt látjuk, hogy vannak starting, ebből van 3, van a középső rész, a middle, és az end quest kártyák. Ezeket mind így egyenként összekeverjük. Én most hátulról fogok haladni, mert miért ne, és kitesszük. Ez lesz az end küldetés, amelyiket nem választottuk, visszatesszük. A középső mondjuk legyen ez, elhelyezzük őt is, és a starting küldetés kártyából is egyet kiválasztunk, ezt pedig ide fogjuk lehelyezni. Ezzel a küldetések is megvannak, most jön magának a területnek a kialakítása. Erre különböző terrain kártyáink vannak, itt láthatóak. Vannak, ha jól emlékszem, 4 darab kezdőkártya, ezeket első körben külön vesszük, megkeverjük, egyet kiválasztunk, ez lesz a küldetésünk kezdete, a másik 3-at egyelőre félretesszük. Van egy olyan kártya, amin az ellenséges főnök van, ezt is első körben most félretesszük. Utána a kezdőkártyákat a megmaradt kártyával összekeverjük. 4-et leemelünk róla, úgyhogy nem nézzük meg. A főnök kártyát rátesszük, összekeverjük. Majd a húzó deckünk alá tesszük. Ezt félretesszük. A hősünket feltesszük a kezdőpontra, illetve a kártyán lévő jelölőket feltesszük. Ez úgy történik, hogy ha látunk egy ilyen kis zöld levelet, ez azt jelenti, hogy ott gyógynövény lesz, arra fölteszünk egy ilyen jelölőt. Ahol viszont ellenséges ikon van, oda húzunk ellenséget. Tehát, hogy felhúzok egy kártyát, ez egy Forest the Giant, akkor az ennek megfelelő jelölőt felteszem ide. Ez pedig, megnézzük mi lesz, ez pedig egy farkas, ide pedig felteszünk egy farkas jelölőt. És tulajdonképpen készen állunk a játékra. Nos, hát akkor rövid, teljesség igénye nélkül egy játék szabályismertető. Először nézzük a különböző quest kártyákat, ezek hogyan is működnek. Ez úgy működik, hogy minden questben nagyon egyszerűen van egy kis történet, és le van írva, hogy mit kell megvalósítanod ahhoz, hogy ez a quest elkészüljön. Ennek a questnek az a lényege, hogy amíg időben eljutunk a quest végéig, addig ezeknek a feltételeknek teljesülniük kell. Itt ebben például azt látjuk, hogy 3 ellenséget meg kell ölnünk, és 3 várost kell meggyógyítanunk, amíg a 2, 4, 6. kör végére érünk, majd utána megyünk tovább a középső részre. A középső részen azt látjuk, hogy 5 új területkártyát kell illetve 4 új területkártyát kell felfedeznünk, méghozzá szintén 7 kör alatt, illetve 7 kör alatt. A harmadik, a befejező fázisban pedig újra 4 várost meg kell gyógyítani, méghozzá 6 kör alatt. Tehát ahogy az idő múlik, úgy szépen haladunk előre, és közben ezeket a küldetéseket végre kell hajtanunk. Tehát, hogy ez az egyik lényeges része a játéknak. Hogy tudunk nyerni, illetve veszíteni? Nyerni akkor tudunk, hogyha végig csináljuk a küldetéseket, és a végén megöljük majd a fő boszt. Ez a győzelmi esély, veszteni pedig minden egyéb esetben veszteni fogunk, tehát hogy alapvetően, hogyha valahol meghalunk, hogyha nem tudjuk teljesíteni a küldetéskártyákat, akkor sajnos a hősünk nem tudja bevégezni a küldetését. A játék úgy zajlik, hogy a játékosnak van 3 kötelező köre, és 3 mindegyik kötelező körhöz társul egy opcionális kör. A kötelező kör az maga a mozgás. A mozgás az úgy néz ki, hogy látjuk, hogy a
hősünk mennyit tud mozogni, itt 4-esen van a kocka, ezek egyébként a játék folyamán mindegyik kocka tud le, illetve felfelé mozogni. Természetesen az 5 fölé nem tudunk menni az életerőbe, vagy a 6 fölé a mozgásban, de vannak különböző modifikációs tényezők, amik alapján ezek a kockáknak a helye a kártyán változni fog. A mozgás borzasztóan egyszerűen történik, azt mondjuk, hogy 4-et tudok mozogni, hát akkor elindulok, 1, 2, 3, 4, ez volt az első köre a játékosnak, itt azért túl sok mindent nem tudok csinálni, de nézzük meg, hogy mik lennének az opcionális lehetőségek. Opcionális lehetőség lenne egyrészt, ha rálépünk, akkor fel tudjuk venni a gyógynövényt. A másik lehetőség ezen a kártyán most éppen nincs, de vannak ezek a házikó ikonok, amik nem házikót jelentenek, hanem várost, és várost tudjuk meggyógyítani abban az esetben, ha van nálunk a gyógynövény. Még nagyon fontos, hogy egy gyógynövénnyel indulunk, tehát hogy egy gyógynövény mindig van nálunk. A harmadik lehetőség az, hogyha egy olyan helyre lépünk, ahol egy ilyen kis item típusú ikon van, akkor felhúzhatunk magunknak egy itemet. Fontos, hogy maximum 2 ilyen item lehet nálunk, tehát hogy ha nem használunk el a 2-ből, akkor utána hiába lépünk rá, nem tudunk felhúzni kártyát. És az utolsó lehetőség, ami megtámadni egy ellenséget, azt azért tudni kell, hogyha a mellettünk lévő helyre lép egy ellenség, vagy mi odalépünk, akkor a harc az automatikusan el fog indulni, vagy mi támadunk, vagy akkor az ellenség körben ő fog támadni. A játék egyébként ennyire borzasztóan egyszerű a játékos oldaláról, tehát hogy 3-szor léphetünk, és mind a 3 lépésünk mellett az előbb felsorolt 4 lehetőség közül választhatunk, hogyha akarunk még mellette bármi mást is csinálni. Ami szintén játékos oldalról igen fontos, hogyha a játékosunk elér egy ilyen félkör alakú pontra, akkor további egy mozgáspont felhasználásáért húzunk egy új kártyát, ezt nem forgathatjuk, úgy, ahogy van, mellé tesszük, és mostantól kezdve itt vagyunk. Itt például látjuk, hogy pont egy olyan helyre jöttünk, ami Zsák utca, és nem lehet tovább menni, míg hogyha ezt éppen ezért nem fordítható, míg hogyha ezt így húztuk volna fel, akkor mehetnénk tovább ebbe az irányba. Ez maga a játékos kör. Itt láthatjuk ezen a kártyán, hogy a játékos körben minden lépés után egyet tovább tudunk tolni. Egyébként ezen a kis segédleden tökéletesen látszik is, hogy 3 mozgás plusz 3 opcionális lehetőség, illetve itt van, hogy mik az opcionális lehetőségek. Továbbá még azt is látjuk, hogy egyébként a különböző ellenfeleinknek mennyi az életereje, és hogyha egy olyan ellenfél, tehát mondjuk itt vagyunk a farkas mellett, és mi ezt meg akarjuk támadni, akkor utána fogunk egy jelölőkockát, rátesszük a farkas, és akkor tudjuk, hogy 1 életereje van. Általában egyszerre mindig csak egy ellenséggel harcolunk, miután az eldőlt, akkor jön a következő, akkor is, hogyha körbeállnak az ellenségek. Tehát alapvetően ez a játékos fázis. A játékos fázist fogja követni minden esetben a ellenfélnek a fázisa. Folytassuk hát az ellenség fázissal. Mi történik ilyenkor? Még egy valami az előző körből, amit elfelejtettem mondani. Bármikor, amikor egy terénykártyát kiteszünk, a rajta lévő ikonokra az ikonokat fel kell tenni. Ennek nagyon fontos, hiszen ha rálépünk, akkor ezt el tudjuk venni, ha elvettük, akkor tudunk húzni egy itemet. A város viszont úgy értelmezendő, mint hogy tehát amíg nem gyógyítunk meg egy várost, addig nem tudunk átmenni rajta. Tehát ez egy fontos dolog, és a szörnyek sem tudnak, illetve az ellenségek sem tudnak átmenni rajta. Tehát az enemy fázisban, az ellenség fázisban először is az ellenségek mozognak. Például a farkas, ahogy a kártyán látható, 1-et tud mozogni, tehát ő 1-et fog mozogni. Hogyha lennének is, ez is 1-et fog mozogni. Hogyha közel ér hozzánk, mármint hogy a mellettünk lévő mezőre ér, abban az esetben támad is. Egyébként ők nem fogják felvenni, tehát teljesen ignorálják a gyógynövényt is, meg a különböző itemeket is, de, mint mondtam, a házas számukra is a város az olyan, hogy ha fent van még az ikon, akkor azon nem tudnak keresztül haladni. Lényegében még azt érdemes megnézni, hogy ugye 4 féle ellenségünk van, a farkas, a bandita, a troll
és egy különleges típusú bandita. Látható mindenhol az életerő, a mozgás és a harc, illetve, hogyha megölünk egy ilyen ellenséget, akkor kapunk egy modifiert. Ha például egy farkast, akkor plusz egy életerőt, hogyha egy banditát, akkor plusz egy mozgást, ha egy trollt, plusz egy harcot, ha pedig ezt a speciális banditát abban az esetben mi választhatjuk ki, ami számunkra a legkedvezőbb, ahhoz hozzá tudunk adni egy modifiert. Amint említettem, ahogy oda jutunk, hogy harc szituáció, akkor kezdődik a harcrendszer. Mi is ez a harcrendszer? Úgy néz ki a harc, hogy az ellenfélnek van a két fekete kockája, nekünk van a két fehér kockánk. Egy speciális dolog, hogyha egy formát dobunk, akkor plusz egyet hozzáadhatunk a harcértékünkhöz. Borzasztóan egyszerű a történet, én dobok, a farkas is dob, a farkas dobott 5-öt, ehhez hozzájön a plusz 1-es modifierre, tehát neki 6, én dobtam 7-et, és hozzájön a plusz 2-es modifierem, tehát 8, ebből kifolyólag ezt a csatát én nyertem meg. A farkas lekerül a térképről, és plusz egy életerőt adhatnék hozzá, ha lenne még helyem, de mivel maximálisan vagyok, ezért ezt nem tudom most igénybe venni, mivel 5 fölé nem tudok menni. De ha mondjuk egy komolyabb csata után már csak 3 lenne, akkor megölök egy farkast, és egyel feljebb tudom tolni. Nagyjából ennyi a harc, tehát egy borzasztóan egyszerű. Ha megtörtént minden, akkor a kör vége következik, a kör végén a következő dolgokat csináljuk. Egyrészt visszatesszük az akció jelölőt az első akcióba, itt mozdítjuk egyet az időtokenünket, és már is kezdődhet a következő körünk. Ami még fontos, hogyha az időtokenünk rámegy egy ellenfél ikonra, akkor az összes térképen lévő enemi helyen respawnolnak az ellenfelek, azaz újraélednek. Ez nem egy kellemes történet, tehát itt is érdemes azon taktikázni, hogy nem érdemes végig rohanni, amíg látjuk, hogy respawnok lesznek, mert utána az összes ellenfél elindul felénk. Nagyon fontos, hogy ugye mindig annyit mozognak, amennyit a mozgási értékük lehetővé tesz, és mindig próbálnak a lehető leggyorsabban utolérni bennünket. Tehát, hogy ezt nem lehet eljátszani, hogy ő most inkább megfordul és más irányba megy. Automatikusan követni szeretnének bennünket, hisz meg akarnak ölni. Ami még fontos, talán így a játékos szempontjából, hogyha elérünk egy városhoz, és van nálunk gyógynövény, akkor a gyógynövény felhasználásával a várost meggyógyítjuk, és tudunk tovább haladni. Ugyanakkor ne felejtsük el, és ez egy nagyon furcsa dolog a játékban, hogyha viszont itt ezzel be tudunk dugítani az utat, és a szörnyek nem tudnak utánunk jönni, akkor lehet egy olyan választásunk, hogy akkor ezt inkább most így hagyjuk, és menekülünk tovább. Ez nem feltétlenül egy jó lépés, de stratégiailag azt hiszem, hogy indokolható. Amikor az utolsó kártyát is, tehát amikor megérkezik az a kártya, amelyiken a fő ellenség, a boss van, akkor húzunk egy boss kártyát, a boss kártyát pontosan ugyanúgy kezeljük, mint bármelyik enemit, azzal a különbséggel, hogy az életereje és a mozgása az alapvetően felmegy 5-re, viszont a harcértéke az pontosan annyi lesz, amennyi az aktuális ikon által jelzett harcérték. Így indulunk neki, emellett még van, hogy plusz egy erőt kap, illetve az is egy lehetőség itt ennél a bossnál például, hogy lesz egy item, amit használni tud. Amiről még nem beszéltem, és szintén fontos az itemek használata a játékosnál. Ha rálépünk egy itemre, akkor húzhatunk ugye egyet. Ez például egy herb mix, ami azt jelenti, hogy egyszer tudjuk felhasználni, ezt itt lehet látni. Ez plusz 2 életerőt ad, vagy egy herbet, azaz egy gyógynövényt. Amikor felhasználtuk, akkor bizony ezt utána a dobópakliba tesszük. És tulajdonképpen készen is állunk a játékra. Ennyi volt a rövid szabálymagyarázatom. Ha bármi kimaradt, vagy úgy érzitek kimaradt, kérlek kommenteljetek. Én azt gondolom, hogy ezzel már el tudunk indulni egy kalandra a Pestis világába. Ez volt tehát a Light in the Dark, Pestis világában játszódó Dungeon Crawlernek a rövid szabályismertetője és bemutatója.
Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek. Ha tetszett, ne felejtsetek feliratkozni a YouTube csatornára és bekövetni bennünket a Facebookon. És hogyha kíváncsiak vagytok rá, akkor ahogy a beépített linken látjátok, mehettek tovább megnézni egy gameplayt, amiben egy-két kört bemutatunk. Köszönöm, hogy velünk voltatok. Sziasztok! Itt feltesszük a hősünket, akit fogalmam nincs, hogy hova lett, az előbb még itt volt. Hova lett a hős?